Úgy, ugye ez a... Nem erre osztóra, mert akkor ez az, így. Jaj, tök jó volt. Lesz egy Facebook profilod. Küldd el a csajnak engesztelésképpen, nézd meg miattak fölültem egy lóra, csak fogadj vissza. Régen van a nyereg, nincs? Nincs régen. A tőlük. De nem van rajta dőve, mint a motoroson. Na milyen rajta? Tök jó. Régen van a nyereg rajta. Mondom, hogy nincs régen a nyereg rajta. Akkor miért így ül? Hát már nem tudom, már kicsit lehet az illuminált állapotban. Attól messze vagyok. Ez olyan, mint a lassított film, olyan pózban van, milyen marhán vágtál Igen. rá.